fantasztikus helyen vagyunk éppen. Szerintem látszik a képen, itt van a cseresznyefa, virágzik, és tényleg, tehát hogy ámulatbejtő. A rózsaszínnek mindenféle árnyalatában pompázik a fa. Még a helyi japán lakosok is gyönyörködnek benne és fotózzák. Egyszerűen olyan érzés, mintha átkerülnél valami más világba. Nézzétek, de gyönyörű. És a cseresznyefa virágok mellett van egy gyönyörű szép folyó, amiben óriási halak vannak. Egy kicsit arrébb megyek, és akkor ti is fogjátok látni. Ott úszik egy nagy aranyhal, meg mellette van néhány barna is. Gyönyörű. Fruzsi is közben elveszett a cseresznyefák fotózásában. Mi nagyon jól érezzük magunkat. Tényleg fantasztikus az itt lét. Mesés. Sziasztok!